Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Ebben a videóban a dobostorta elkészítését szeretném bemutatni nektek. Már sokszor, sokféleképpen készítettem, egyszerűen imádom. Csinálni is, enni is. Az eredeti dobostorta tésztája egy vajaspiskóta. 6 labból áll, amit egyenként sütünk ki úgy, hogy a torta méretének megfelelő nagyságú köröket kelünk a sütőlapra. A benne lévő tradicionális dobos krém hivatalosan kakaómasszát és kakaóvajat tartalmaz. Mivel ezeket nem mindenki tudja megvenni vagy megfizetni, ezért a cukrászdákban is nagyon kevés helyen találkozhatunk az eredeti változattal. Most azt szeretném megmutatni, ahogy én szoktam készíteni. Egyáltalán nem kell félni tőle, mert tuti neked is sikerülni fog. Az egyik kis eltérés, hogy vajaspiskóta helyett normál piskótát készítek, és nem egyenként sütöm ki a 6 lapot, hanem egyben. Egyrészt azért, mert így sokkal egyszerűbb, másrészt pedig azért, mert így puhábbak a lapok, és sokkal jobban ízlik. Készítettem egy 6 tojásos piskótát, amihez 6 egész tojásra, 180 g cukorra és 180 g lisztre volt szükségem. Sütőpor nem véletlenül nincs, csak éppen azt nem szoktam használni hozzá. A tojások sárgáját és fehérjét nem szoktam szétválasztani, hanem egészben verem fel a tojásokat. De ha neked szimpatikusabb úgy, ha elkülöníted őket, akkor nyugodtan csináld úgy. Menet közben hozzáadagoltam a 180 g cukrot, és együtt habosítottam őket. A tojás felverését ne akarjuk gyorsan letudni, hisz ez az egyik titka annak, hogy a végén megfelelő állagú, szép magas piskótát kapjunk. Akkor lesz jó a massza, ha már nem híg, hanem lágyan, szépen folyik le a habberőről. Ezután több részletben beleszitáltam a 180 g lisztet. A liszt szitálásával a liszt szemcséi közé oxigén kerül, ezáltal a tészta levegősebb, lágyabb lesz. És ha a tojást is kellően felhabosítottuk, az így belejuttatott levegő biztosítani fogja a piskóta tökéletes állagát. Egy 18 cm átmérőjű tortaformát kibéleltem sütőpapírral. Az oldalára is tettem sütőpapírt, mivel a piskóta magasabbra fog emelkedni, mint a keret magassága. A masszát beleöntöttem a tortaformába, majd behelyeztem a 150 fokos meleg sütőbe. A magas hőfok hamar megemeli a piskótát, legfőképpen a közepét fújja meg, így az pópos lesz. Azért sütöm 150 fokon, mert így a piskóta szépen egyenletesen emelkedik meg, és a végén sem fog összeesni. Ebben a tortaformában 150 fokon 45-50 percig szoktam sütni a piskótát. Nagyon fontos, hogy közben nem szabad a sütőajtót kinyitni. 45-50 perc körül már meg lehet nézni tűpróbával, hogy átsült a közepe is. Amikor megsült, kivettem a sütőből, pár percig még a formában hagytam hűlni, majd levettem róla a keretet. Szép magas lett a piskóta, és szép egyenletes a teteje. Amikor teljesen kihűlt, 6 lapra vágtam. Először megfeleztem, majd 3-3 részre vágtam mind a két fél részt. Ebből 5 lapot majd meg fogok tölteni a krémmel, a 6-at pedig félreteszem, az lesz a teteje. Én mindig a piskóta alját hagyom meg a tetejének. És most következzen a krém, ami az eredetihez leginkább hasonlít, könnyen beszerezhető alapanyagokból készítve.
4 egész tojáshoz hozzáadtam 200 g cukrot, majd közepes hőfokon csípősre melegítettem. Ez azt jelenti, hogy ha az ujjunkat beleérintjük, akkor az ujjunk hegye már túl melegnek, csípősnek érzi a krémet. Ezt maghőmérő segítségével is ellenőrizhetjük. A baktériumok 72 fokon pusztulnak el, ezért annyira mindenképpen melegítsük fel, de 80-85 foknál semmiképpen sem legyen melegebb, mert akkor rántotta lesz belőle. Amikor elértem a szükséges hőfokot, egy elektromos habverővel kihűlésig habosítottam. Ha egy kicsit darabosnak látod a masszát, nincsen semmi gond, szűrd át és utána habosítsd ki. Ezt a meleg tojásos keveréket is nagyon szépen ki lehet habosítani, úgy, mint az elején a piskótánál. Ezután kihabosítottam még 265 g vajat, amivel már nem volt nagy gondom, mivel nagyon meleg volt a konyhában. Majd apránként hozzádagoltam a tojásos habot, és együtt habosítottam őket. Lényeg, hogy a tojásos keverék hűljön le legalább szobahőmérsékletűre, mint amennyi a vaj hőmérséklete. Mert ha meleg, akkor össze fogja rántani a vajat. Kérlek benneteket, hogy a vajat semmiképpen ne cseréljétek le margarinra, mert bár állagra ugyanolyan lesz, de romba fogja dönteni az egésznek az ízvilágát. Természetesen, akinek tejallergiája van, az kénytelen egy más verziót választani, de egyéb esetben a vaj az legyen most tényleg vaj. 200 g étcsokoládét mikrohullámú sütőben megolvasztottam. Rövid időszakokra tegyük be, és időnként kavarjuk át. A csokoládét egyébként vízgőz fölött is meg lehet olvasztani. Hagytam, hogy egy kicsit lejjebb hűljön a csokoládé, majd hozzáadagoltam az előzőleg elkészített krémhez. És már nincs más hátra, mint ezt is jól elkeverni a krémben. Rettentő meleg van, ezért lágyabb a krém, de semmi gond, mert a hűtőben szépen meg fog majd dermedni. Elérkeztünk a torta betöltéséhez. Az aljának szánt piskótalapot egy kis krémmel oda rögzítettem a tortakartonhoz. Tettem köré egy tortakeretet, amit kibéleltem vaxfóliával. Ha neked nincs ilyen, semmi gond, enélkül is szépen be lehet tölteni. A krémet úgy osszuk el, hogy elég legyen a torta betöltésére és a külsejére is. Nem kell sok krémet tenni a lapok közé, általában amilyen magas egy piskótalap, körülbelül akkora magasságú legyen a krém is benne. Én 2-2,5 spatulányi krémet tettem közzé. Elegyengedtem a krémet, majd rátettem a második piskótalapot. És ezt így rétegeztem addig, míg az 5. piskótalap rá nem került. Tehát megmaradt a 6. lap, ami egyébként a piskótának az alja volt, ezt félretettem. A betöltött torta tetejére egy fólialapot helyeztem, azért, hogy ne száradjon ki a tészta, és betettem a hűtőbe minimum 1 óra hosszára. A tetőnek szánt piskótalapot is becsomagoltam. 1 óra alatt szépen megszáradt a krém, így levettem róla a keretet.
és elkezdhettem a torta külsejével foglalkozni. A krémet szép egyenletesen rákentem az oldalára. A tetejét nem muszáj annyira precízen elsimítani, hisz azt úgyis takarni fogja a dobostető. Egy recészszélű mintázóval csíkokat húztam az oldalára. Egy kicsike krém maradt még, amiből nyomtam pár halmot a tetejére. Majd visszatettem az egészet a hűtőbe. Előkészítettem a dobostetőhöz szükséges eszközöket. Egy kevés olajat, egy kenőkést és egy hosszabb kést, aminek a hátsó élét fogom majd használni, valamint a félretett piskótalapot. És most következzen a tető, ami a korona lesz a tortán. 150 g porcukrot aranysárga színűre karamellizáltam. A karamellről 2 dolgot érdemes tudni. Az egyik az, hogy nagyon forró, a másik pedig, hogy nagyon hamar megköt. Ezért gyorsan kell vele dolgozni. Ráöntöttem a piskótalapra, és kenőkéssel gyorsan szétkentem rajta. Nem kentem ki teljesen a kör széléig, mivel azt krémmel szeretném majd díszíteni. A kés hátsó élét megkentem olajjal, és így azzal rajzoltam be a tetejére, hogy fognak lenni a szeletek. Bár ez egy 10 szeletes torta méret, én most csak 8 szeletet jelöltem be, mivel csak 2-en fogjuk fogyasztani. A kijelölt szeletek mentén többször átmozgatom a kést, ha szükséges, időnként még be lehet olajozni. Egyre mélyebbek lesznek ezek a jelölések, és egyre könnyebben átvágható lesz majd a karamell. Szerintem sokkal jobban mutat a kész torta, ha teljesen el vannak vágva a karamellel bevont tortalapok, és úgy vannak a tetejére helyezve. Amikor úgy éreztem, hogy már engedni fogja a karamell, egy éles késsel átvágtam a szeletek mentén. És hagytam, míg teljesen ki nem hűl. Nem maradt más hátra, mint a koronát felhelyezni a torta tetejére. A tető külső részét belemártottam a maradék krémbe, majd reszelt étcsokoládéba. És így helyeztem fel őket egymás mellé a torta tetejére. És el is készült a tortánk. Szerintem nem annyira bonyolult, mint amilyennek esetleg tűnik, a végeredmény pedig kárpótol minket a belefektetett munkáért. Mi másnap fogyasztottuk, de egyébként nem kell vele ilyen sokáig várni, mert a vajas krém nagyon stabilan megköt benne viszonylag rövid idő alatt. Remélem tetszett ez a videó, és kedvet kaptál az elkészítéséhez. A
Facebookon Edith kedvenc receptjei néven már nagyon sok receptem van fent, a diétás ételeket pedig külön gyűjtöm a Repeta diétás és finom oldalon. Ha lájkolod vagy megosztod a videót, nagyban segítesz nekem vele. Ha esetleg a többi receptemre is kíváncsi vagy, akkor pedig iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm szépen! Köszönöm, hogy velem tartottál, remélem fogunk még találkozni. Szép napot kívánok!